Alig egy hete szavazta meg az országgyűlés a szociális törvény módosítását is tartalmazó saláta törvényjavaslatot, amit több ellenzéki politikus is Lex McDouglasnek nevezett. A módosítás lényege, hogy az állam ezentúl csak végső esetben segítene a rászorulókon, amikor már a család és az önkormányzat is kudarcot vallott. A javaslat azt is kimondja, az egyén szociális biztonságáért elsősorban önmaga felelős. Bőszanet Facebook posztjában azt írta, az új szociális törvény kerekperec kimondja, hogy a közös adóforintjainkból eltartott állam nem köteles gondoskodni rólunk. A főpolgármester helyettes úgy folytatta, a NER politikájának lényege a gyengébbek bántalmazása. Ráadásul az idősebb generáció esetében teszi ezt úgy, hogy nem törődik azzal a sok évtizedes munkával, amit ők a magyar társadalomért már elvégeztek. Lopás ez is. Úgy folytatta, idézem, a Covid-válság alatt is mindent megtettünk a budapesti polgárokért, most a pandémiát követő energiaválságban sem teszünk másképp, és kiemelten figyelünk időseinkre. Beszélünk persze majd a kultúráról is, ahogy azt az előző mondatomban mondtam, de mégis fontosabb és még súlyosabb a helyzet talán szociális fronton. Erről is kérdezem Bőszanet főpolgármester helyettest. Köszöntök a stúdióban, jó reggelt kívánok! Szóval mi lesz az idősekkel? Tényleg történt ugye egy kis finomítás a kormány részéről a szociális törvény kapcsán, hogy már nem utolsó helyre helyezik magukat, hanem talán a civil szervezeteket megelőző módon számíthatunk rájuk, de elsősorban az egyén felelősségévé teszi, illetve az önkormányzatok szerepelnek a második sorban azt, hogy gondoskodjanak az idősekről, akikkel kapcsolatban tudjuk, hogy most az elfekvő rendszerét meg akarják szüntetni, fizetősé teszik egyfajta más rendszerben. Hogyan, először is mit gondol erről, másrészt hogy tud a főváros segíteni az ilyen bajba jutott embereken? Alapvetően azt le kell szögezni, hogy nyilvánvalóan a hozzátartozók ilyenkor akár erőn felül is igyekeznek egy idős embert ellátni. Ugyanakkor azt is látni kell, hogy egy idő után a képességek, akár abból eredően, hogy az ellátandó hozzátartozónak milyen egészségi állapota van, esetleg elindult a demenciának a lejtőjén, amihez már szakember kell, vagy olyan fekvőbeteg ellátásban kell részesíteni, aminek a tudását nem birtokolja, vagy az, amihez kapcsolódó tudás nem birtokolja. Hát, hogy egyedülálló, egyedül élő emberről van szó, aki nincs, aki gondoskodja. Nincsenek hozzátartozó, így, ahogy ön mondja, és ilyen értelemben az állam, hogyha egy ilyen törvénymódosítással nyilvánvalóvá teszi azt, hogy ő az egyik legutolsó szereplő, aki a polgárainkért, és különösen az idős honfitársainkért felel, akkor az szerintem egy dráma, társadalmi és politikai. Hát nem jó üzenet, mondjuk. Rendkívül rossz. Na most a főváros ezzel szemben mit tud segíteni? Ugye a minap Facebookon megjelentetett posztjában arról is szólt, hogy többek között a Covid idején is a főváros volt az első, aki a szociális intézményekben segített az oda eljutatni a megfelelő vitaminokat és a betegségek kezelése, megelőzésére szolgáló eszközöket, de győzik-e, tudják-e majd ezt és milyen módon megoldani most még magasabb szinten, vagy még több rászorulóval? Hagyj jegyezzem meg, hogy egyébként a Covid-járvány idején, amikor még nem én ültem ebben a helyettesi székben, akkor például a fővárosi hajléktalan ellátásban kiemelten magas volt az oltásoknak a felvételi aránya. Szóval, hogy tényleg a főváros arra koncentrál, hogy az éppen aktuálisan zajló válságoknak a tüneteit kezelni tudja. Ez most sincs másként. A fővárosi idős otthonok egyébként az energiaválság ellenére is stabilan működnek. Itt fenntartóként dinamikusan kapcsolatban vagyok, és a felelős helyettesként dinamikusan kapcsolatban vagyok az összes idős otthon vezetőjével. Tehát azonnal detektáljuk azt a problémát, hogyha valahol esetleg forráshiány lép fel, és akkor itt a fővárosi költségvetésnek adott esetben föl kell lépnie. Megjegyzem a rendkívüli rezsitámogatást, ezt a 200 ezer forintost. Itt is megkapták a dolgozók, ott, ahol ez a képesség nem volt meg a helyi intézményben, mert nem volt annyi bértartalék, ott a főváros kipótolta ezt a saját költségvetéséből. Tehát alapvetően minden fővárosi fenntartású intézmény számíthat ránk. Az egy nagy kérdés, és ugyanígy súlyos morális kérdéseket feszeget, mint ahogy a felvezetőben beszéltünk arról, hogy amikor a kormányzat egy bizonyos szektorban fölteszi a kezét, akkor jellemzően a fővárosi önkormányzat az elmúlt bő 3 évben mindig föllépett, mint egyfajta pótló. És akkor azt mondta, hogy
egyedül hagyott, elengedte a kezedet a kormányzat, nem baj, Budapest itt van, Budapest segít. Az a kérdés, hogy meddig bírják ezt anyagilag, milyen források vannak. Így van, hiszen minden megtermelt 100 budapesti forintból 98-at jelen pillanatban elveszítünk. Próbáljon meg bármely adóformájában a központosítja. Így van, szolidaritási hozzájárulás és egyéb elvonások formájában. Megjegyzem, Berlin 12%-át megtarthatja a saját GDP-jének, tehát nagyvárosi viszonylatban is elképesztő kirívó eset Budapesté. Ez egyszerűen a kormányzat nyilvánvaló szándéka a kivéreztetése. Mi pedig azt mondtuk, hogy akkor morális alapokra helyezzük a költségvetés megtervezését, a szociális szférában épp ugyanúgy, mint ahogy a kulturális szférában, hiszen ott is sok budapesti fenntartású intézmény foglalkoztatottjának a munkahely megőrzésében, és a kulturális élet színességének megőrzésében is. Erre mindjárt áttérünk el a területre, csak egyetlen praktikus kérdés, hogy megoldható lesz, azt tudnak, vagy tudtak az ügyben lépéseket tenni, hogy mondjuk, hogy magasabb hőmérséklet legyen biztosítva ezekben az időseket is elhelyezését is szolgáló intézményekben, nyilván az ő állapotuk, egészségállapotuk, helyzetük mondjuk a 18 vagy 20 fokot nehezen viselni egész nap, tehát ott megoldott lesz az energiafűtés ellátottsága télen? Ugye ott nagyon a törvénnyel szembe menni nem tudunk, ugyanakkor például vannak az idős otthonokban azok az elkülönítők, amikor valaki egy kórházból érkezik vissza, és ő még nem visszaengedhető a társakhoz, a szobatársak mellé, akkor itt indokolt esetben lehet magasabb a hőmérséklet. Megjegyzem egyébként, hogy a 20 fokra való fölfűtés már egy jó öltözködés esetén nem drámai, de azt viszont nem, ahhoz nem járultunk hozzá, ugyanúgy, ahogy a fővárosi Szabó Ervin könyvtár főigazgatója kijelentette, hogy én nem csak olvasót nem fogok beengedni 15 fokba, de a dolgozóimat sem. Erre figyelünk minden esetben és minden intézmény esetén. Mert az egészségük veszélyeztetése miatt. Így van, hogy mindenhol, ahol a szociális és az egészségi helyzet megkívánja, vagy az általunk fönntartott óvodákban, bölcsödékben is meghatároztuk azt az ennél jóval magasabb minimum hőfokot, ami a piciknek kell, így az idős ellátásban. Egy mondattal már átértünk a kultúrára, és a végén egy percet mindenképpen szálljunk a tanárok helyzetére és a tegnapi események függvényében különösen. Szóval a főváros kulturális életét hogyan, milyen módon tudják szinten tartani itt is a finanszírozás oldaláról leginkább. Ugye említett előzetes beszélgetésem, hogy 23 ezer ember tartozik gyakorlatilag akár a színházak alkalmazotta és a főváros felelősségi körébe. Szóval ezt hogy tudják megoldani mind a fizetések, mind az energiaszámlák ügyében, hogy ne szűküljön nagyon a kínálata a főváros kulturális piacán? Azt is látni kell, hogy a teljes energiaköltségnek mindössze 3%-át viszi el a főváros kulturális élete. Innentől kezdve tehát, hogyha az energiaválságban hozzányúlnánk a kulturális szektor költségvetéséhez, vagy drámaian megvágnánk, nem sokat segítene az összképen. Ezért döntöttünk inkább úgy, hogy megnézzük, hogy ezek a kulturális intézmények hogy tudnak részt venni a szociális feladatellátásban. Értem ez alatt azt, hogy a munkahelyek megőrzése az teljesen evidens a fővárosnak, mint fenntartónak, illetve ezek a kulturális intézmények, köztük a könyvtár, köztük több színház, előtere akár, egyfajta nappali menedékként is kész szolgálni azok számára, akik mondjuk az energiaárak miatt most odahaza nem tudnak annyira fűteni, vagy a villanyokat is egy kicsit visszavenni, aki tanulni, dolgozni, vagy csak jól érezni magát szeretné, és nem szeretne otthon egyedül a sötétben ülni, hidegben ülni, az jöjjön be akármelyik könyvtárba, a színházak előtere is nyitva van, készüljön fel a következő munkanapjára, iskola napjára, ez nagyon fontos volt számunkra. Nem terveztük ugyan a mai beszélgetésbe ezt a témát behozni, de hát az élet átírta a forgatókönyvet, tegnap megint több tanárt is kirúgtak állásából, ugye az engedetlenségi mozgalomban való részvétel miatt. Mit gondol el, és hogyan, milyen módon tudnak rajtuk nekik segíteni, mert ugye a kulturális élet még egy őre, és a színházak a fővároshoz tartoznak, az oktatási intézmények már nem, már finanszírozás szempontból. Igen, a Demokratikus Koalíció frakcióvezetője, budapesti frakcióvezetője Szaniszó Sándor be is jelentette azt, amit a párt tenni tud, illetve a párt különböző polgármesterei, kerületi polgármesterei tenni tudnak. Ez egy jelentősebbnek tekinthető pénzösszeg is, amivel segítik az elbocsátott tanárokat. Itt 1 millió forintról van szó, azt hiszem, egy egyszeri így támogatás. Így van, ez egy egyszeri támogatás, de azt hiszem, hogy ha valaki hirtelen marad fizetés nélkül, akkor ez is sokat segíthet. Adománygyűjtés, vagy egyéb más vonal?
És igen, azt szeretném pont mondani, hogy a fővárosi önkormányzat egy sokkal rosszabb anyagi helyzetben találja sajnos magát, mint a főváros kerületei. Innentől kezdve én elkötelezett vagyok abban, hogy egy olyan alapot nyissunk, mint ahogyan a demokratikus koalíció megnyitotta a rezsimentő alapját, ugyanígy szeretnék egy ilyen alapot létrehozni ezeknek a pedagógusoknak, akik méltatlan módon veszítették el most az állásukat. Minden módon szemben szeretnénk menni így a kormánnyal, elképesztő, ami zajlik. Hát meg nem is a szembe menetel, hanem a tanárok melletti állás nyilván, és hát ez persze hosszabb távon nyilván az oktatási törvénynek az átalakítása, a megoldása a tanárok vágyai szerint is, de hát ez egy hosszabb folyamat, ez azt hiszem. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én köszönöm a lehetőséget.